Íme, Csapó 1, Cici felkészültél? Kurva, arra dobogatni. Na menjél. Nem meleg. Mutatom a pályát. A kurva, na menjél. Nem meleg. Menjél már! Végem van. Jó volt? Akkor várjál, most meg... Most jöttem az magára. Na, Csapó 2, halálom. Az kis húzol az útra, bazd meg! Az a kameras alá eltűntél, bazd meg! Kész vagy a fasz? Készen, mindenre, halálra is. Akkor hajrá! Meg hogy kifordult, Geci? A gyere fel! Oh. Várjál, ezt meg kell pozícionálni. Na várjál, szólj, ha mehet! Lépcső, és indult, ami lépcsőn! Ez meghal, bassz meg, anyád! Off! Anyádat, szépet a picsádba. Ott nem kell csúszni már. Gyere már. Gyere föl. Na mehet, akkor ketten csúsztok, anyád milyen szemed volt neked is, bassz meg, ufó. Halló! Hey. Páratlan páros. Na. 3, 2, 1, hajj, bazd meg! Hát búzi vagy te! Indul. Hello. Goodbye. Mondtam, hogy nem fáj. Hasoncsúszás. Mindjárt számolok vissza. 3, 2, 1, mehet! Várj, Túlszak. Ott van, hogy melletted. És indul! Majdnem jó fele ment. Mehet! Ja, oké, mehet! Mehet, csezd meg! Menjél, bazd meg! Már megy 10 másodperc! Jackass van! Csapó van! Cici van! Oh. Mi tört ott el? Valamit hallottam, egy recsenés van. Itt két bűnös magár van, úgy feküdtök. Jackass Part 2. Tanulás 2. Oh. Büdös gecik vagytok, bal. Jackass 3. Kapd a falkam télen nyáron. Mehet. Come on, bazd meg, come on. Oh. Vagy kitörött a fogad is, bal. Ebből nem megyünk be Győrbe? Cici, Tomi, élsz még? Ah! Igen? Off! Akkor irány következő kép, kórház! Sziasztok, találkozunk ott! Az jó is! Na, ezt is feljössz. Nem már, Dani, figyelj, megveszem! Aha, de ott menjél bal oldalra. Gyere, az is jó. De még a dombon ugord át.
Amikor elkezd csúszni, akkor fussál neki te is. Nem! Amikor elkezd csúszni, akkor fussál fel te is. Próbáld meg. Na! Jó, mehet. Ez abban hol áll lesz? Go! Vége, off! Nice! Azt figyelj. Tudjátok, mi a legrosszabb érzés? Amikor valaki csúszik feléd és érzem azt, hogy fájni fog. Hát pedig az, hogy fájni fog, barátom. Gyere feljed! Majd fogok menni, gyere. Még jöhetsz csak. Most jó? Tomi csúszik. Tomi csúszik. Nincs vaku. De van. Nincs. Van vaku, jó? Jó van, menjél. Indul a busz! Indul a busz! Kérhetsz bármit! Biciklis bácsi. Eltökert itt, basz meg, úgy nézett. Ja. Kamerának beszéltem egy kicsit. Most én megyek. Mész? Nem tanultam. Vigyázz! De Dani, ne azon a felé, na mindegy. Tominak már mentőt kell hívni! Na már, veszem. Isten a keze fényben lép. Süt a nap. Ugrod még egy össze most. Várjál. De ez kemény, basz meg. Most. Igyekezz már. Ész még? Akkor jó. Cső. Most truzgeci, gyere már ki oda. Gyere már ki. Sziszi, gyere már ki. Jó,